Szabó Bocok készülődik 17-es rajtszámmal. 1 perc 7 másodpercet vett legelőtt. Minden is indul. Nézzük az első gólját. A 80. Azt még hadd mondjam el, hogy junior kategóriában és hát az A1-es kategóriában is 1600 köbcenti alatt vannak az autó motorjai, vagy A2-es kategóriánál 1600 lóerő, az szép lenne, 1600 köbcenti fölött. Nézzük akkor a motorról, labdaérintés, egyszer, ez még egy érintetlen. Labdaérintés, akkor 3 percet. 6 bocsánat az idején. Átsan a garázsba, majd ki, egy fordulás a folya körül. Ő is javított, 1 perc, 4 másodperc, 7 tized.